Tetszik vagy nem tetszik, előbb-utóbb mindannyian eljutunk a nyugdíjas korba, és akkor nagyon nem mindegy, hogy az általában az átlag fizetésünknél lényegesen alacsonyabb nyugdíj, aztán az infláció mértékével, vagy annál nagyobb, vagy kisebb mértékben növekszik-e. Nézzünk egy táblázatot arról, mielőtt beszélnénk a témáról részletesebben és a nyugdíjasok képviselőjével, hogy hogyan alakult az elmúlt 10 évben az átlag nyugdíjak összege. Ugye 9000 forintról indulunk 2009-ben, és az elmúlt esztendőben 131, ebben az évben 142.000 forintra kúszott föl ez az összeg, de látható, hogy egyre inkább laposodik ez a görbe, mert az emelkedés mértéke évről évre csekélyebb, hiszen még 2010 tájékán 5-6%-os volt az emelés, az elmúlt években már ez csak 2-3% volt. Ugye a kormány minden év elején egy ilyen százalékot megállapít előre becsülve az infláció alakulását, és aztán, hogyha esetleg nem sikerül eltalálni, mint az elmúlt 10 évben 5-ször ez nem sikerült, akkor van egy bizonyos nyugdíjkorrekció, ami most ilyenkor válik aktuális általában november hónapban. Ez az elmúlt 10 évből, tehát 5-ször vált szükségesé, idén ezt a mértéket 1,2%-ra satszolja a kormány, általában ilyen 1% körüli értékek voltak ezek. Hát aztán, hogy ez mire elég, mire nem, ezt most mindjárt megbeszéljük a nyugdíjas szervezetek egyeztető tanácsának elnökével, akit nagy szeretettel köszöntök a stúdióban, és kérem, hogy mondja a véleményét arról, hogy az 1,2% mire elég. Köszöntöm Önöket is, és a kedves nézőket is. Juhász László vagyok, a nyugdíjas szervezetek egyeztető tanácsának a soros elnöke. Mi ebben a szervezetben, mi 7 nagy nyugdíjas érdekképviselet együttműködése, havonta vagy rendszeresen elemezzük a helyzetet, és úgy látjuk, hogy a nyugdíj emelések jelentősen elmaradnak, nem csak a nyugdíjasok elvárásaihoz képest, hanem az aktív dolgozók béréhez képest is. Miért van ez így, és mit tudnak ez ellen tenni? Vannak kezdeményezések, vannak ez érdekérvényesítésnek olyan eszközei, amivel ténylegesen ki tudnak erőszakolni valami magasabb értéket? Ez egy nehéz kérdés. Azt tudom mondani, hogy ez a kormánynak a politikája, hogy az inflációval emeli csak a nyugdíjakat, miközben a bérkiáramlás ennek a többszöröse. Ez különböző feszültségeket okoz, nem csak a nyugdíjasok és az aktív dolgozók bére közötti szakadék miatt, hanem keletkezik egy újabb probléma is, nyugdíjakon belül is, a régebben és az újabban nyugdíjban ment nyugdíjak között is óriási különbségek alakulnak ki. Hát, hogy ez mire elég, erre nehéz válaszolni. Hát nem sokra. Azt szoktam mondani, hogy nyugdíjasok azok nagy varázslók, hogyha egészség van, a többit megoldják, de hát azért nem kellene erre bízni a dolgot. Az idei esztendőben mindig, persze minden évben ez felvetődik ez a téma, de az idei esztendőben ez különösen érzékeny téma, hiszen a nyugdíjas fogyasztói kosárban elég jelentős szerepet, az átlagosnál nagyobb szerepet játszik, vagy nagyobb részt foglal az élelmiszerek beszerzési költsége. És hát ugye itt láttuk a korábbiakban több híradós tudósításban is, hogy a gyümölcsök van, ahol kétszeresére emelkedtek a gyümölcs zöldségárak, de más egyéb élelmiszereknél is kétszámjegyű az emelkedés. Mit gondolnak erről, hogyan tudják ezt érvényesíteni a továbbiakban, vannak erre kezdeményezések a kormány irányába? Igen, ez pontosan így van, ahogy mondja, ez egy módszertani kérdés, amiről szeretnék röviden beszélni. Ez azt jelenti, hogy a nyugdíjas fogyasztói kosárnak a 2 évvel ezelőtti adatával dolgozik mindig a kormány, hiszen nem is áll más rendelkezésre. 19-ben, amikor tervezték ezt a költségvetést, csak a 18-as lezárt év adataiból lehetett kiindulni, és hát, hogy én sáboros retorikát alkalmazok, ez békeidőben még akár megfelelő is lehet, de amikor itt állik fegyverben a vírus ellen harcolunk, akkor azért ez a módszer ma már így nem jó. A nyugdíjasok fogyasztási kosara, fogyasztási szokásai jelentősen megváltoztak, ugye nagyobb mértékben költenek élelmiszerre, és ezeknek az ára jelentősen megugrott. Az átlagos élelmiszer index az ilyen 7-8% volt, az alapvető élelmiszereké még ettől is nagyobb, tehát 2-3-szorosa a nyugdíj emelésnek. Ez azt jelenti, hogy a évelei nyugdíj emelést minden hónapban felemészti az infláció, sőt többet. Tehát a tavalyihez képest nem azonos, hanem alacsonyabb szinten élnek a nyugdíjasok az év első 10 hónapjában. Hát foglalkozunk ezzel, hogy a nyugdíjas kosarat újra kellene számolni, de hát ez egy komoly módszertani kérdés. Vannak erre szakembereink, foglalkozunk ezzel. De abban egyetértene, gondolom, az egyeztető tanácsban a nyugdíjas szervezetek részéről, hogy ennél mindenképpen magasabb, talán 2 számjegyű emelés lenne szükség. Ha ez így van, és hogyha ezt módszertanilag is megfelelően kidolgozva, alátámasztva, konkrét számokkal tudják majd prezentálni, akkor mit gondol, milyen az
érdekérvényesítésnek milyen lehetőségei vannak az önök számára. Azért két év múlva csak választások lesznek, és a nyugdíjasok tömege ugye közel a választókor lakosság 20-30%-a jelentős mértékben befolyásolhatja egy későbbi kormány, vagy egy új kormány felállását esetleg. Így van, hát még több is ettől, hogy a nyugdíjasokat és a nyugdíjszerű ellátásban részesülők számát vesszük, ez 2,7 millió, ez a felnőtt korú népességnek az egyharmada. Tehát ez egy jelentős tömeg, én nem mondom, hogy ez egy egységes tömeg és egyfele szavaz, de a szavunkat megpróbáljuk hallatni, egyrészt rendszeresen nyilatkozatokat adunk ki, levelet írunk a kormánynak, miniszterelnöknek személyesen, hát kevés sikerrel egyelőre, de mi ezt nem adjuk föl, folyamatosan bombázzuk a hatóságokat és a kormányt a véleményünkkel. Eléggé nagy az összhang ebben abban a hét szervezetben, aminek én most a vezetője vagyok jelenleg. És milyen reakciókat kap, milyen vélemények vannak az ügyben, hogy általában csak a választások előtt, vagy időszakosan lesznek önök fontosak a mindenkori kormányok számára, és közben pedig, mint hogyha nem vennék annyira figyelembe a véleményüket. Igen, ezt tisztán látjuk, mi is így gondoljuk, hiszen ez az a nagy létszámú társadalmi réteg, aki semmilyen segítségben nem részesült itt a vírus hatásának az ellensúlyozására. Egyetlen ígéretet kaptunk jövőre vonatkozólag, de hát abból az idén nem lehet se gyümölcsöt, se húst, se kenyeret venni, úgyhogy ez egy nagy probléma nekünk, de ezt folyamatosan mondjuk. Most függetlenül attól, hogy önök igyekeznek, vagy nem tudom mennyire ez a policy, a politikától távol tartani magukat, de hát végülis mégiscsak a politikán belül lehet elérni eredményeket az érdekei képviseletében. Esetleg ellenzéki pártokkal vannak-e egyeztetések, együttműködés arra vonatkozóak, hogy ők is képviseljék önöket akár a parlamentben is ezekben az ügyekben? Igen, több ellenzéki párttal is van együttműködésünk vagy kapcsolatunk. Az idén például sikerült elérnünk, hogy a Költségvetési Bizottsághoz beadott költségvetési módosítási javaslatok közül közel 10 a mi javaslatunk volt. Ugye nyilván ezt egy párt adta be, mert ugye mi nem tudunk beadni oda javaslatokat. Meg is hívtak engem a Költségvetési Bizottság ülésére, de hát hozzászólni nem engedett a fideszes többség. Leszavazták egyben, hogy senki nem szólhat hozzá. De a javaslataink eljutottak legalább a költségvetési módosító javaslatok szintjére. Igen, itt láthatóan néhány idézetet kigyűjtöttem a szociálisták, az LMP részéről is voltak olyan kezdeményezések, amelyek igyekeztek volna, hogy igyekeznének az önök érdekeit képviselni. Még egyszer csak azt tudom megkérdezni, hogy önök milyen az érdekérvényesítésnek milyen eszközeit látják adott esetben, meddig tudnának elmenni, hogyha nem érnék el azt a számot, amit szeretnének. Egyáltalán mi az a szám? Tehát körülbelül tudom, hogy még folynak a kutatások, a elemzések, hogy mennyi lenne indokolt, de nagyságrendileg azért nagyjából képben vannak, gondolom, hogy ez a 2-3% sosem elég. Ez sosem elég. Én azt gondolom, hogy vissza kellene térni arra a nyugdíjemelési módszerre, ami a 10 évvel korábbi módszer volt, ez az úgynevezett vegyes indexálás volt, ami egyaránt figyelembe veszi a bérkiáramlást is, meg az inflációt is. Ez ha nem is annyi lenne, mint az aktív munkavállalóké, de legalább közelítene hozzá, legalább a felét elérné, nem az egy harmadát, mint most. Ezt kérjük folyamatosan. Hát nézze, érdekérvényesítési eszközök nem sok van. Nem gondolom, hogy pláne ebben a vírusos időben utcára ki lehetne vinni nyugdíjasokat, ez felelőtlenség lenne, de azért egyre nagyobb létszámú gyűléseket tartunk, és intézünk, mondom, leveleket, és hát próbálunk személyes kapcsolatot is a kormány képviselőjével felvenni, de hát nem sok sikerrel legyen. Arra lenne hajlandóság, hogy látja, hiszen nyilván a többség, a kis nyugdíjasok, a nagy tömeget ugye ők alkotják, és talán néhány százan, néhány ezer ember lehet, akinek akár milliós nyugdíja, vagy félmillió fölötti nyugdíja van, esetleg az ő rovásukra, vagy ha nem is az ő rovásukra, de a szegényebbek, vagy a kis nyugdíjasok javára esetleg el tudnák-e képzelni, hogy a nyugdíjemelések differenciáltak legyenek, tehát az alsó, nem tudom én, 30%-ot húznák föl egy megfelelő átlagra, és mondjuk a 500 000 forint fölötti nyugdíjak már nem emelnének esetleg. Nézd, vannak ilyen elképzelések nálunk is, de ezek nem teljesen kidolgozottak. Mindenféleképpen nem csak a nyugdíjemelést, hanem a beígért 13. havi nyugdíj visszavezetését is össze lehetne ezzel kapcsolni. Fontosnak tartjuk, hogy a legkisebb nyugdíjasokon sorsán enyhítsünk, de nem mechanikusan és nem egyszerűen, mert a 28.500 forintos minimál nyugdíj alattiak gyakorlatilag a 100%-a résznyugdíjas, tehát azt jelenti, hogy külföldről vagy máshonnan van más jövedelme is. Nem gondoljuk, hogy ezeken kell segíteni, de a 28.500 és 50.000 forint között is van közel 30.000 ember, akinek viszont már csak az 5%-a résznyugdíjas. Azokon kellene minél előbb segíteni, akár a szolidaritási módján a nagyobb nyugdíjak részbeni csökkentebb bevelése árán is.
Köszönöm szépen, hogy elmondtam mindezt, sok sikert. Köszönöm az érdeklődést. Köszönöm szépen.